mi célunk az, hogy természetes anyagokból építkezzünk, egy természettel együttműködő életteret, illetve gazdaságot alakítsunk ki. Úgyhogy mondhatni, hogy az alap elveink eléggé összecsengenek a nagyapám háza mozgalommal, vagy mesterinas képzéssel. És amikor volt ez a táborbőrze, akkor jött az ötlet, hogy hát próbáljuk már ki magunkat, mert eléggé egyről beszélünk, és ennek az eredményét látjuk most. 16 jelentkezőt fogadtunk végül, 4x4 fős kis csoportokban dolgoznak. Úgy alakítottuk ki, hogy mindenképp mindenki tudjon valamivel foglalkozni, ők forgóba, tehát napi 4 csere van, és akkor van egy kemenceépítés, ez egy búbos kemence téglából, a búbja az hútfarkú cseréből van, agyagba tapasztva és vályogva, tehát vakolva. Azt hiszem, hogy szalmából lesz a szigetelése, tehát teljesen természetes anyagokból készül. Ez egy 7 kenyér, vagy 7 kis cipó fog beleférni. Ez lesz a kenyérsütőkemence. Aztán itt a háttérben látható egy ól, ez egy ilyen saját kreálmány. Elvileg kerekólnak indul, de aztán láttuk, hogy a kerekólat azt vetett vályog téglából szokás építeni. Nekünk ez a fonott vesző szerkezet volt az elképzelésünk, és akkor egy ilyen hatszögletű szerkezetet építünk, ezt fontuk be, és ezt tapasztották a részvevők. Itt lényegében a vesszőfonást és a tapasztást tanulták, tehát a paticsfal készítést, és benne az erdőben még készítettünk egy komposztbudi szerkezetet is, ezzel a vászszerkezettel fogadtuk őket, és ezt is befonták és betapasztották. Tehát lényegében kemenceépítés és tapasztás technikáit tudták tanulni itt a részvevők. Én jártam már ezen a helyen korábban is, úgyhogy tudtam, hogy lesz egy ilyen esemény, de már nagyon régóta egyébként másik vonalról is hallottam, a nagyapám háza projektről, és az, hogy a kettő így találkozott itt, ennek nagyon megörültem, és hát az hozott ide, hogy a természetes építőanyagokat megismerjem. Van egy tanyám, és ott szintén vályogépület, amit hagyományos technikákkal akarok felújítani, helyi anyagokkal, környezettudatos módon, és senki se találtam ott a környékben, aki ezekhez a technikákhoz értene. Ez a mesterség már kikopott, és hát rádöbbentem, hogy akkor, ha így akarom megcsinálni, akkor ezeket a dolgokat magamnak kell megtanulni, mert mást nem tudok rá odahívni, aki megcsinálja. És így, ha minél több táborba elmegyek idén-nyáron, akkor ezeket egész jól el tudom sajátítani. Én is nagyon szeretnék egy saját házat, vagy hát vályogházat, tanyát, még nem tudom, hogy nevezzük majd, és hát nekem is nyilván az a célom, hogy ezt minél jobban saját erőből és helyi alapanyagokból tudjam majd felújítani, vagy helyreállítani. Engem elsősorban a közösség, meg a közösségi élmény, munka együtt megtapasztalása, szó szerint megtapasztalása. És már szeretnék egyszer majd én is egy saját kis tanyát, amit én csinálgatok, amennyit csak lehet, és ezeket a technikákat szeretném elsősorban. Először hallottam egy podcastot, a Boldogúj című podcastban hallottam a hideghegyi menedékről, és akkor már így nagyon úgy voltam vele, hogy ide nekem el kell jönni. És utána meg itt teljesen véletlenül a Facebookon jött szembe velem egy esemény, hogy lesz itt ilyen nagyapám háza program, és akkor ezért így éreztem, hogy akkor nekem ide most kell eljönni, erre most van itt a lehetőség, és hát abszolút nem bántam meg, mert csodálatos, meseszép környezet, emberek, és hát tényleg nagyon jó kis közösség alakult ki szerintem, ezt így állíthatom. Szerintem én azt látom, hogy mostanában egyre jobban előtérbe kerül az, hogy minél ökológikusabban tudjunk építkezni is, hogy minél kevesebb hulladékot hagyjunk magunk után. Ha például majd egyszer elbontjuk, vagy felújítjuk azt, amiben élünk, akkor azzal ne szemetet termeljünk, hanem ezek az anyagok vissza tudnak kerülni ugyanúgy a természetbe, hogy nem okozunk neki kárt. Vannak itt nagyon szuper mesteremberek,
például a Szepi, aki a kemence tetején áll éppen, és ők igyekeznek elmondani mindent, hogy mikor, hogyan, mire, hogyan viselkedik az anyag, mit kell vele csinálni ahhoz, hogy a lehető legjobbat tudjuk belőle kihozni. A legfontosabb az anyagismeret. Nem mindegy, melyik tégla, melyik cserép hova kerül, és hogy keverjük az anyagot, és milyen az anyag. Ez nagyon fontos, itt, hogyha ezek megvannak, akkor még van egy csomó dolog. De amúgy régen nem volt külön szakma a kemenceépítés, ez értett hozzá egy faluba 10 ember is. Itt az anyag, itt is fontos ugye az anyagkeverés, és itt nagyon fontos a szerkezet kialakítása, hogy mekkora a tűztér, hogyan aránylik a tüzelőnyíláshoz, mekkora a kémény, hogy szívja be a kés ki a levegőt, hogy fordul a búb. Tehát itt fontos, hogy a kemence az meg legyen tervezve. Egyszerűbb kemencéket föl lehet építeni, mint például, amit itt is látunk. Ez csak egy kupola, de ez már egy komolyabb szerkezet, tehát itt oda kell figyelni, hogy a kémény, a búb és az ajtó hogyan aránylik egymáshoz. Az első az alapozás, itt természetes módon, ugye gyakori a betonalap, az masszív, egyszerű, de én nagyon ajánlom a természetes módon, itt vasúti talpfákkal megerősített alapot készítettek, házigazdák, hát a kemence lábazat, aznak az a funkciója, hogy a sütőtér alá egy szigetelésbe kell rakni, ami általában homok. Aztán a sütőtértől pedig indul a kéményépítés és a búvépítés, és nagyjából ennyi, a végén pedig készre pakoljuk. Nem nehéz a feladat. Szerintem ezek kimondottan egyszerűen elsajátítható dolgok, főleg a mestereinknek köszönhetően azért elég részletesen be vannak avatva, hogy mit kell érzékelniük, mire kell figyelniük, mi az, ami meg tudnak itt tapasztalni. És ugye ezek nehezen leírható dolgok, azért tart egy hétig ez az egész tábor, hogy napról napra a tanultakat újra tudják hasznosítani. Ma például a tapasztás már abszolút felügyelet nélkül önálló munkába folyik, és remekül csinálják, úgyhogy mondhatni, hogy egy hét alatt azért nagyon sokat tudnak fejlődni, teljesen nulláról a részvevők. Ez a legjobb motiváció, hogyha érdekli, akkor akarja csinálni, akkor meg fogja tanulni a segédmunkát, utána, tehát ez a legjobb motiváció. És akkor, hogyha kell, egy évig dolgozik velem, és hogyha... Tehát most van egy koma, aki másfél éve velem dolgozik, rendkívül kitartó, nagyon lassan tanul, rendkívül kitartó, és kályhás lesz. És csináljuk, én mondtam neki, nyugodtan kiválhatsz, örülök, hogyha lesz konkurenciám, mert hogyha nem tudok elfogadni egy munkát, nem tudok ajánlani mást. Mindenképp lesz folytatás, sőt idén itt a tyúkó tetejére szeretnénk egy nád tetőt, ilyen kupos formában, tehát az lehet, hogy egy ilyen kis hétvége akció lesz, illetve, mint mondtam, nekünk eleve egy ilyen tervünk, koncepciónk, hogy ilyen technikákat alkalmazunk, és ezt amennyire lehet, így szeretnénk ilyen tudásmegosztással párosítani. Tehát, hogyha nem is nagyapám háza zászlaja alatt, de mindenképp az ilyen típusú munkákat szeretnénk képzésformában megvalósítani. Hasonló érdeklődési körű emberekkel itt az ember tud találkozni. Tehát szintén hasonló, olyan emberek jönnek ide, akik szintén hasonló célból akarnak tudást szerezni, és a közösség az nagyon fontos. Anélkül nem is működik. Nagyon örülök neki, hogy ez egy ilyen nagyon pozitív hozadéka az egésznek, hogy tényleg így megtapasztaljuk a közösségi munkát, aminek szintén nagy hagyománya volt régen a kalákázásnak. És hát igen, nem utolsó sorban, hogyha majd ott tartunk, hogy lesz egy saját épületünk, akkor már tudom, kiket fogok hívni segítségül. Thank you.